Sziasztok, Fülöp Ákos vagyok, itt dolgozom a Supercharge-en Illustrative és a Budapest Mobile társszervezője vagyok. És a vizemet egy pohár vizet kell segíteni nekem? Köszönöm. Na, ne haragudjatok, volt egy kis rohanás, kemény nap, csütörtök, mindjárt péntek. Fú, na de lássunk is hozzá. Miről lesz a mai nap szó? Mondd azt, hogy nem na jó. Akkor így. Nem szívott meg magát semmi. Szóval, mai nap a Firebase-ről lesz szó, de előtte nézzük egy kicsit, hogy hogyan is rakjuk össze a mai menetrendet. Az első körben én kezdem az előadásomat, igazából áttekintés a Firebase-ről, kicsit jobban belemegyünk az analitikába és az értékesítés, értesítésekbe. Itt igazából product szempontok szerint megyünk bele a dolgokba, miben segíthet nekünk, mire jó, hogyan, milyen erősségei és persze gyengeségei vannak a rendszernek. Utána jön Ricsi kollégám, aki az autentikációról, a crash analitikáról és a notificationokról fog, de fejlesztői szempontok szerint beszélni. Majd, ha még marad pizza, akkor tartunk egy kis szünetet, eszünk, iszunk, networkölünk egy kicsit, majd a végén Ádám tart egy előadást a real-time database-ről, a storage-ről és a remote config-ről, majd ezt az egészet összefoglalva egy ilyen kerekasztal beszélgetést tartunk, nagyjából egy extended QA-jel. És ennek is végig akkor természetesen folytatjuk a sörhívás kifulladásig. Nagyjából ezek így a tervek. Na, hol az idő? Azt ezek nem mutatja. Szóval, de miről is lesz ma szó? Legalábbis az én részemről. Egy kis bevezetővel kezdem. Mi is a Firebase, honnan is jött, nagyjából miről van szó. Majd bemutatkozik egy projekt. Csináltunk egy projektet, hogy megnézzük, hogy egy valóságos, életszerű alkalmazásba, ha beépítjük a Firebase szolgáltatásait, miben segíthet nekünk, és mire használhatjuk. Illetve, hogy a konkurenciákhoz képest hol is tart maga a dolog. Igen, utána jobban belemegyünk egy kicsit a Firebase-be, ezek után az analitika mélységeibe. Már amennyiben a Firebase analitikáról elmondhatjuk. És utána végén pár szóval azért a notification-ökről. Röviden én ennyivel fogom összefoglalni a dolgokat. Nos, akkor nézzük a bevezetőt. A Google I.O. óta igazából a médiumon, mindenhol a Firebase-ről volt szó. De olyan szinten, hogy igazából megrendelő oldalról is azóta előjött az, hogy tegyünk Firebase-t bele, tegyünk bele, csak a Firebase, semmi más sem érdekli őket. És ezt olyan emberektől hallottuk, akik eddig a mérésről nem is hallottak, nem érdekelt őket az egész, döntéshozói szintekről. És kíváncsiak voltunk, hogy ekkora hype, de mire? Mert igazából azok a rendszerek, amiket a Firebase tud, már régóta elérhetőek. Úgyhogy nem értettük a dolgokat, úgyhogy ki is próbáltuk ennek szerint, mert minket is érdekelt, hogy új technológia vajon mit tud. De mi is a Firebase? Ők egy több éves cloud és backend as a service cég, amit igazából 2 éve vásárolt meg a Google. Igazából azért, hogy nekik is legyen valami hasonló, hogy a Facebook a Parse-ot, igazából nagy bevásárlási lázban így San Francisco. És nekik a legfontosabb termékük a real-time database volt. Tehát erre hegyezték ki annó az egész szolgáltatásokat, egy-két kiegészítővel, a többit a Google-ös házasság óta pakolták így nagyjából össze. Na jó, kicsit beszéljünk a projektről. Mert szeretünk mi mindent élesben kipróbálni, és nem csak a cikkeket végignézni és végigolvasni, mert bár izgalmas, tapasztalatot csak az élet adhat. Ez koálhós. Na, végre egy kis mosoly. Szigorúan. Na, szóval készítettünk egy alkalmazást. Jó jelszó, szuper. Ami egy fiktív áramszolgáltatónak készült. Tipikusan olyan alkalmazás, amit bármikor beesett megrendelő oldalról. Igazából az úgy semmi újdonságot nem találtunk föl. A lényeg az, hogy kicsit promózzuk azt, hogy áramcég vagyunk, meg tök menő. És legyen benne egy-két funkció is. Tehát bekerültek egy hírek, tipikusan arra, hogy mikor, hol fog kimaradni az áram. De legalább értesítettük a felhasználókat. Egyébként a vicc az, hogy valós content van benne az egyik cégtől, úgyhogy ezek tényleg megtörtént események. Betettünk egy csekkbefizetést, mert az emberek életét meg kell könnyíteni.
csekk megmarad, én jól jártam, és nem kellett a postára elmennem. Végül pedig betettünk egy ilyen ügyfélszolgálat könnyítő csetet. Igazából pont azért, mert telefonon a legtöbbször nem nagyon tudnak segíteni az ügyfélszolgálaton, mert hát mi nem vagyunk villanyszerelők, nem tudjuk elmondani, mi a probléma, úgyhogy beépítettünk egy annyi kis extrát, hogy képküldésre is van lehetőség. Le tudjuk fotózni és el tudjuk küldeni a problémánkat. Általában remélem, ez nem van valami demókép, szóval. Most a saját telefonomon készültem fel a demóra, és arra már letöltöttem egy zseniális képet. Nagyjából ennyiből állt a demo appunk. De live demo time, úgyhogy kicsit... Pardon. Egy kicsit húzott, így mindenki látja? Szuper. Nem vagyok UI designer, és ezt így szeretném leszögezni. Jó felkészítés. Tudom, hogy szép lett, de vannak nálam igazi UI designerek is a cégnél. Sajnos nem látták, hogy jók is. Szóval bejelentkezünk. Itt egy kicsit csaltunk, igen, egyébként működik az e-mailes és a Facebookos bejelentkezés is bekötöttük a Firebase-ben, és mind a kettővel zseniálisan működött. De erről majd Ádám barátom fog jobban beszélni. Mit is látok? Igazából egy nagyon egyszerű, könnyű materiál alkalmazást raktunk össze. Igen, rendszerkarbantartás, hétvégén helyreáll a rend, és ezek valós tartalmak. Nagyjából itt kiraktuk ide a híreket. Igazából semmi extra, csak mérni akartuk azt, hogy milyen eventeket tudunk berakni. Kezülapnézés, zikoldal megnézés, hasonló. A checknél a trükk az annyi volt csak, hogy beírjuk a 12 számjegyű számot, kapunk egy összeget, és befizetjük. Igen, befizettem. Majd a check befizetésre kerül, legalul, és ezt fel is küldtük egyébként a rendszerben. A végén pedig van a chat. Jó, el is felejtettem. Ahol szintén bevezettünk egy-két dolgot. Mert vagyok jó lesz. Na, jó. Jó. Ezek nagyon is megyünk ez a... Jó, és igazából mennyire állítottad? Bekötöttünk igazából egy kisebb chatbotot pont azért, hogy legyen egy valóságos definiszal a dolgoknak. Jó, a billentyűzeti ránézés, na arra tudjátok, más telefonhoz a végszakorságban. És utána jön az a rész, hogy igen, kamera, megengedjük neki. És itt imádkozok, hogy olyan képek legyenek elérhetőek, amik... Kompromitálok. Ki tudja. És akkor igazából ez a problémám. El tudjuk küldeni, hogy mi a probléma, egy ügyfélszolgálatos tud válaszolni. Innen nem látszik. Ja igen, csak annyi, igen, ennek így kell kinézni egy villanyórának, semmi extra, csak beraktunk egy kis conversation-t, és tudjátok, egy kicsit legyen, legalább valóságos legyen a dolog. Szóval ezt az alkalmazást raktuk össze, pont azért, hogy ebbe olyan dolgokat raktunk, ami a Firebase-nek a lehető legtöbb szolgáltatását tudtuk implementálni. Legyen ez a real-time database, a storage, legyenek azok az event kezelések benne, tehát az analitika, remote configot tettünk bele, notification-öket, meg még egy-két dolgot. Van egy kis víz. De akkor egy kicsit nézzük is már jobban a dolgokat. Mi is a Firebase? Google IO ezzel demozták lényegében, hogy összeszedtek egy csomó szolgáltatást, amit 3 fő részre osztottak, fejlesztőknek szánt eszközök, igazából ilyen growing eszközök, tehát hogy a kapcsolattartás és egyébek az ügyfelekkel, illetve hogy pénzt is szerezni, berakták az AdMob-ot. És ennek az egésznek a lelke maga az analitika. Az fogja össze a dolgokat. Mindent event alapon rakunk össze, és audience-ekkel támogatjuk meg.
Tehát bármit szeretnénk csinálni az alkalmazásban, kiküldeni egy notifikációt hasonló, eventekhez kötjük, és, vagy kötetlenül mondjuk kiküldjük, és audience-eket célzunk. Tehát így a setupolás során az első lépés az volt, hogy meghatározzuk az eventeket és a célközönségeinket. És minket is használtunk fel, hogy említettem az analitikát, betettük az autentikációt a belépéshez, a real-time database-t, a storage-et el tudjuk tárolni a fájlokat, tehát a feedbe a storage-es fájlokat tettük, illetve a storage-ba töltöttük fel a chat során feltöltött képeket. Remote config, tudjunk cserélgetni modulárisan dolgokat, bevettük a crash analitikát, mert erre nagyon kíváncsiak voltunk még, és a notification-öket. De az én részem nagy részt az analitikáról fog szólni. Amikor kijött a Firebase Analytics, igazából rendkívül örültem. Ennyire nem. De tényleg nagyon örültem annak, hogy a Google egy kicsit próbál előre menni a mobilos irányba. A Google Analytics-re ugyanis az volt a gond, hogy egy teljesen általános felhasználású analitikai eszköz. Ott vannak a bounce rate-ek, és ott van egy jó pár olyan mérési dolog, még amihez a mobilnak semmi köze. Mert ilyeneket a mobilon nem fogunk megtapasztalni. És várakoztam, és nem tudtam igazából, hogy most mire számít, csak mi lesz ebből az eszközből. Hogy igazából egy Google Analytics lebutítva, vagy valami teljesen más eszközre adtak össze. A vége az lett, hogy ez egy mobile-only dolog. Igazából natív és progresszív webfejlesztőknek készült, és igazából csak mobilos dolgokat támogat pont emiatt. És le van teljesen csupaszítva. Ami nem szükséges, az nem kell. De sajnos ezt egy kicsit túl is tolták. De mi is van benne, és mire is jó? Na, itt... Na jó, Chrome-ot előtt van írni. Szóval, kapásban, amikor belépünk, és nincsenek képen, úgyhogy valaki mindegy. Elnézést. Egy dashboard fogad minket kapásból, ahol a 4-5 klasszikus analitikai mutatót mutatják, hogy aktív user egy napi, heti, havi szinten, kiraknak egy kohort analízist, hogy azok a felhasználók, akik még egy időben telepítették az appot, azok milyen arányban térnek vissza napi, heti rendszerességgel, és milyen gyakoriságban hagyják el az alkalmazásodat. Megmondja, hogy nagyjából milyen eszközökkel használják a rendszert, de nagyon egyszerűen készülék és ennyi. Nem támogat se kijelző típus, se semmi többet. Utána jönnek az eventek. Az eventek mezei egyszerűséggel szépen egymás után sorjába ki vannak rakva. Se gruppolás, semmi nincsen igazából benne. Ezzel majd mindjárt meglátjuk, hogy mik igazából a gondok, vagy mik az erősségei. Audience. Az audience-ben a közösséget, az aktív felhasználóidat tudod csoportokra osztani, annak függvényében, hogy kiket szeretném megszólítani. Mi olyan audience-eket tettünk bele például, hogy fizető felhasználók, akik mondjuk már fizettek be csekket. Tudtuk azt, hogy rákötöttük a csekkbefizetésre egy külön eventet, akinek az event elsült, igazából ő fizető felhasználónak minősítette a továbbiakban. Voltak a problémás ügyfelek, akik írtak az ügyfélszolgálatnak. Nekik valószínűleg valamilyen problémájuk akadt a szolgáltatásunkkal. Ők voltak a problémás ügyfelek. Mind külön audience, akiket a későbbiek során notification-ökkel bármivel meg tudunk fogni. Kohort analízis, ahogy említettem, igazából a visszatérési ráta, semmi új. Ez a bármelyik analitikai eszközön megkapunk. Amit külön viszont nagyon szerettem benne, ezek a funnelek, ugyanis ennyire egyszerűbben még nem lehetett felállítani és összehozni egy funnelet. Megmondtad neki a 3-4-5 stepet, amit szeretnél összerakni, és szó szerint csak kiválasztod a listából, hogy miket szeretnél. Furcsa mód, amennyire egyszerű hangzik, ennyire nem tudták még mások összerakni. És attribution. Az attribution arra a kérdésre adja meg a választ, hogy honnan jönnek a felhasználóink, mik a források. Ez igazából a legfontosabb tényező, ugyanis tudnunk kell, hogy mik azok az erős médiumok, akikre támaszkodva új felhasználókat tudunk az alkalmazásunkba behúzni. Na igen. Na nézzük. Az audience-eknél egyébként egy nagyon jó dologot felfedeztünk még azon kívül, hogy létre lehet hozni csoportokat, hogy bizonyos csoportokat ő maga hoz létre. Tipikusan a crash-elő userek.
Akinél elkeresett az alkalmazásunk, ő egy külön audience lesz. Rá külön figyelni fogunk, és megpróbáljuk megalapítani, hogy mi okozhatta ezt nála. A notification-öket rendkívül jól lehet célozni. Nem tudom, notification-öket szoktatok kiküldeni, implementáltatok már az alkalmazásaitokba esetleg? Notification-ök? Szuper. Nagyon egyszerűen lehet vele célozni. Megmondod, hogy ki a cél, és nagyon finoman, pontosan be lehet állítani. És ki is küldeni neki. Utána elmondja, hogy nagyjából hány embert ér el, és egy megnyitási rátát is ad. Ez az, amit egyébként más notification szolgáltatásnál csak pénzért kapunk sajnos, hogy még a legalapvetőbb adatokat is, hogy kitérünk el nagyjából hány embert, és ebből hányan is nyitják meg, amit írunk nekik, kevés. Pedig ebből tudjuk mérni a kommunikációnk sikerességét. És ami még nagy előnye volt számomra, az tényleg az, hogy ez egy all-in-one konzol, és annyira egyszerű, annyira letisztult, és annyira könnyen használható, hogy tényleg nem kell az a fejlesztői tudás. Az ember tényleg végignyomogatja, és érti azt, hogy mit csinál nagyjából, fejlesztői tudás nélkül. Ami még extra az, hogy ingyenes és korlátlan, valamint, hogy az adatok behúzhatóak egy Google Analytics fiók alá is. Tehát egy csoportba szépen össze tudjuk szedni a különböző fiókokat, és kezelni. Természetesen a funkciók nem bővülnek, sajnálatos módon, így hiába húzzuk be Analytics alá, UI változik, de a funkciók ugyanazok maradnak, ugyanazokkal az adatokkal, csak a fiókba húzzuk be. Valamit be lehet húzni a Firebase alá a Google Developer konzolunkat is, ami viszont egy jó ötlet, mert ott viszont sokkal több adatot láttunk arról, hogy az androidos appjaink hogy teljesítenek. Milyen negatívumokkal találkoztunk? Bár nagyon szeretjük egy pár funkcióját, de nagyon éreztük benne azt, hogy kevés. És méghozzá az alapvető, legtöbbször hétköznapi szinten előjövő problémákra. Az analitika részében az, hogy nincs autoscreen tracking és timestamp on screen, az nekünk nagyon hiányzott. Ez az, amit a Google SDK-ja eventezés nélkül is bemér nekünk. Megmondja azt, hogy a különböző felhasználók melyik oldalon mennyi időt töltöttek el. És hányszor látogatták természetesen. Ez volt az, ami teljes mértékben hiányzik a Firebase-ből. Nincs behavior flow. A behavior flow az, amikor olyan, mint egy funnel lényegében, csak itt nem te határozod meg azt, hogy a felhasználók hogyan mozognak, és nem a konverziós ráta az elsődleges célja, hanem arra, hogy megismerd azt, hogy a felhasználók hogyan navigálnak az appban. Mi az első lépésük, utána milyen oldalakra mennek tovább, mondjuk második szinten és harmadik szinten. Ami azért fontos, hogy optimalizálni tud az útjukat a cég elérésében. Az eventeket nem nagyon tudtuk csoportosítani. Pozitívum, negatívum, nézőpont kérdése. Ha olyan alkalmazásunk van, ami kicsi, kevés képernyővel rendelkezik, kevés funkcióval rendelkezik, ergo kevés event is köthető rá, nem gond, mert akkor viszont könnyen átlátható. Viszont van egy olyan alkalmazásunk, ami 60-70 screenből áll, és legalább 2-3 eventet mérünk egy screenen, tehát ilyen 1-200 eventes alkalmazás, na ott viszont már okozhat gondokat. Átlátni még könnyű, de mondjuk riportot gyártani abból, hogy egymással összefüggő dolgok, hogy mondjuk egy adott gombot, ami ugyanazt a funkciót hajtja végre csak 2-3 különböző oldalon, hogy ezt mégis hányan használták, itt azért már időt lehet veszteni. És az adatokat későn lát, tehát az adatokat késleltetve látjuk, semmilyen real-time analitikával nem találkoztunk. Ami ideig nem lenne probléma, mert abban a hitben voltunk, hogy hát majd mellé csapjuk a Google Analytics SDK-t, és hát meg vagyunk mentve. Nem. Nem tudtuk használni a Google Analytics SDK-t, majd erről is beszél, remélhetőleg, és ahogy olvastam utána, a Google-nek a Tag Manager-ét ajánlották arra a célra, hogy itt egy kicsit közös nevelőzőre hozzuk a dolgokat. Mire jó ez? Hogyha van egy MVP-tek, vagy egy Proof of Concept-etek, akkor igazából ennek a készítéséhez ideális. Mindent megkaptok egyben, egy szolgáltatási csomagban, egy account alá behúzzátok, és a funkcióknak a 80-90%-a ingyenes. A TestLab is például azt hiszem most, hogy a TestLab is ingyenes október végéig emlékezetem szerint, tehát csak pár dologért kell fizetni. És egyébként egész olcsók a csomagok. Azok számára ajánlom még, akik igazából a mobilos világban, és főként még itt a mérési részébe most csöppentek vele, akik még nem tudják azt, hogy igazából mit is szeretnének mérni, hogyan szeretnének mérni, nincs tapasztalatuk benne, nekik nagyon jó kiinduló pont, mert ingyenes,
nem annyira összetett, nem olyan komplex, mint a Google Analytics, mert tapasztalatom szerint általában a Google Analytics-től az rettenti el az embereket, hogy nagy, átláthatatlan, komplex és tényleg kemény, az egy atomfegyver. És tényleg, aki tényleg kis appokat akar gyártani, MVP, Proof of Concept és kezdő esetleg a mobil témában. Nekik nagyon jó, mert ingyen össze van rakva minden egyes szolgáltatás. Egyébként, ahogy néztük, a Firebase-t igazából a Google azért rakhatta össze, ez egy ilyen hipotézisünk, ez majd kiderül, hogy igazunk van-e vagy sem. Mert pont amit az előbb mondtam a Google Analytics összetettségéről és elrettentéséről, emiatt van az, hogy rengeteg kisebb mobil analitikai cég, mint a Mixpanel, a Flurry, a Countly, föl tudtak jönni. Mert egyszerűen kínálnak kevesebb funkcionalitással, de jó mérőrendszereket. És igazából a Firebase pont ide érkezett meg, velük egy szintbe. Plusz-minusz egy-két funkcióval, de nagyjából ezeket tudja. Tehát nézzük, hogy mik vannak. A Google Analytics-nál, mint tudjuk, igazából kiterjesztettebb szolgáltatásokat kapunk, több kiemelt funkciót, tehát például mindenképpen a sprint trackinget, viszont cserébe komplexebb a használata. Viszont itt a Mixpanel, aki vele együtt egy ugyanolyan súlycsoportban játszó mérőrendszer, ők betették az auto-eventezést. Nem kell csodákat várni, az auto-eventezés lényege az, hogy fölismeri az alkalmazás UI-ját, végigmész a különböző oldalakon, különböző page-eken, és a gombokra tudsz click eventet tenni. Rákattintasz, elnevezed, ahogy szeretnéd, és ezt ő maga be is rakja igazából az appodba. Tehát nem kell vele külön bonyolódni, nem kell kódot írni, kezdők számára tökéletes választás alapdolgokra. Notification itt jobban van kidolgozva, ezt majd a következő részben még látni fogjuk, hogy miért. A Notifications résznél nem tökéletes, nem tudja az összes funkciót, amire egyébként egy átlag cégnek szüksége van, de az átlag userekkel kommunikálni tud. Ismétlődő kiküldések hasonló. Van valós AB testing. Ezt azért mondom, hogy valós, mert a remote config-kal kapcsolatban sokáig az volt a fejünkben nekünk is, hogy mivel össze van kötve az analitikával, ezért talán AB testingre is alkalmas lehet. Minden lehet, de azért valljuk be, hogy egy valós AB testingnél, amikor rákötöd, megmondod neki egy UI-ja, hogy igen, A verzióban maradjon az eredeti szín, B verzióban mondjuk legyen zöld a fejléc, vagy más színű a gomb, közelebb van a valós AB testing szolgáltatásokhoz. És van benne Live Analytics. Látjuk persze pontosan, mi történik az alkalmazásunkban, mondjuk egy release után, bármikor, amikor kulcsfontosságú az, hogy másodpercre pontos adatokat kapjunk. Végül pedig itt van még egy Countly is, amit érdemes megemlíteni. Ők arról híresek igazából, hogy nagyon jó és nagyon részletes a user-kezelésük, mindenkiről profiljük van. Úgy képzeljétek el, hogy van 5000 felhasználótok, akkor mint hogy 5000 kartatékai lenne egymás mögött. Kihúzol egyet, látod, hogy az a felhasználó miket csinál, hogy ment végig a különböző folyamatokon, belévi az engagement szintjét, hogy látja azt, hogy milyen gyakran jön vissza az alkalmazásban, mennyi időt tölt el benne, megmondja, hogy mennyire elkötelezett felhasználók. Crash és eszközanalitika benne is van, és a Firebase-zel ellentétben az összes többi szolgáltatásban sokkal részletesebb az eszköz analitikai rész, ami fontos abban, hogy amikor tudjátok, hogy milyen eszközöket futtatnak a piacon. És itt nem csak az a lényeg, hogy mi a típusa, milyen kijelző mérettel dolgoztok hasonlókkal. Tehát, hogy egy eszköznévből szuper, most abból, hogy SMB 300-as, ebből sokra nem megyek, és a Firebase-en csak ennyit mondott meg a Samsung-val. Illetve van kampánykövetés, amit én nagyon szeretek benne, ahogy bármire rá tudjátok akasztani plusz követőkódot és elküldeni, és ezzel sokkal egyszerűbben tudjátok, és én jobban szeretem ezzel mérni azt, hogy a különböző forrásokból hogyan jönnek a felhasználók a földbe. Mondjuk kirakunk egy Facebookos hirdetést, és mondjuk az indexre is kikerül egy cikk rólunk, össze tudjuk mérni rendesen, hogy melyik érte meg jobban a befektetést. És akkor beszéljünk egy kicsit a notification-ökről. Ez már csak egy rövid rész lesz. Mik ezek és mire jó? Összefoglalva, a notification-öket tudjuk újra aktivizálni legtöbbször a felhasználóinkat. Ez egy egyoldalú kommunikációs csatorna, igazából, ami az utóbbi időben egyre szélesebb spektrumot fed le. Most már nem csak üzengetünk nekik, hanem igazából információkat is küldünk. Amikor megnyitunk egy push notifikációt, akkor tudunk benne adatot küldeni. Meg tudjuk mondani az alkalmazásnak, hogy a push megnyitás után mi történjen. Miközben elfedjük az egészet egy
felhasználónak szánt üzenettel. Amik nagyon jók, és ezekre a Firebase teljes mértékben képes is. Bármit szeretnétek ilyen egyszerű dolgot, megcélozzátok az audience-et, megmondjátok, beadjátok neki azt, hogy milyen adatok vannak, mit kell megcsinálnia, kiküldi és végrehajtódik. Tehát kapunk üzenetet, küldést, kapunk analitikát a küldésekhez, és rendkívül targetálást. Ami kimaradt az eddigiekből az az, hogy az időzíthetőség. Egyszerű funkciónak tűnik, de ez is sok helyről hiányzik, hogy időzíteni tudjuk a pushokat. Nem érünk rá, időzített dolgok vannak. Tipikusan a check befizetés. Egy héttel a befizetési határidő előtt kiküldünk egy pusht, hogy akkor még nem fizette be, eventre, a pay eventre, aki a pay event, akinél a pay event nem sült el, menjen ki az, hogy fizess be kérlek a számládat, mert jön a határidő. És ha már analitika, tudjuk azt, hogy mikor jelent meg a felhasználóknál a notifikáció, látjuk azt, hogy mikor kapják, hogy hányan kapták meg, hányan nyitották meg, és hányan diszmisszelték. Ezek is olyan funkciók, amik így egyszerűnek is jónak tűnnek, de tényleg ingyen nem kapunk meg őket. Kiküldjük, és utána nem szoktunk általában róluk semmit sem tudni. Pedig ezekkel tudjuk igazából a kommunikáció sikerét mérni. Teljesen most. Viszont hiányzik belőle nekünk két nagyon fontos dolog. Az egyik igazából a silent push-ok, hogy ne csak a felhasználónak tudjunk üzenni, hanem az alkalmazásnak is. Hogy például tettünk föl mondjuk új dolgokat a szerverre, új adatok mentek föl, és szeretnénk küldeni egy silent push, hogy amíg éjszaka az emberünk alszik, addig a háttérbe töltse le az információt. Erre sajnos a Firebase alkalmatlan. Illetve a dataset event alapú értesítés küldése, erre sincs a lehetőség, hogy például ha történik a felhasználó csinál valamit a Firebase-en belül, mondjuk befizet egy csekket, azonnal kapjon egy pusht. Ez tipikusan, mint a Facebookon, amikor a posztjaithoz hozzászólnak, és kapsz egy automatikus értesítést, hogy igen, XY lájkolta a bejegyzésedet. Sajnos az ilyen automatikus push küldésekről is le kellett mondanunk. És nagyjából ennyit szerettem volna, és nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Van egy kérdés? Volt egy díja, hogy kinek jó a Firebase, akkor egy keresztkérdés, hogy kinek nem ajánlná. Hogy milyen célra ajánlná? Ha nagyobb az alkalmazásod, az már kapásból egy kizáró ok, mert működik vele, de megnehezíted a saját életedet. Tehát túl sok eventet pakolsz vele, audience-ek közül többet raksz vele, átláthatatlaná teszi a UI-t. Tehát ennek az egyszerű UI-nek ez a hátránya, hogy ez kevés információra lett dizájnolva. Illetve akkor, hogyha van lehetőséged, tényleg van lehetőséged egy rendes backendre, van egy Raspberry Pi otthon, akkor már nevet mondok. Bocsánat, igen. Esetleg még kérdés? Nekem még van kérdésem. Milyen engine-t használtok azokhoz, hogy mi volt az ez milyen app volt? Sima? Natív alkalmazást készítettünk. Tehát az Androidos kolléga Ádám. Tehát ez natív Android alkalmazás. És csak Android, tehát nincs ilyen, hogy... Készült iOS is. Készült egy iOS alkalmazás is, ami és egyébként a két alkalmazásnak a kódjai ki fognak majd kerülni GitHubra, hogy bárkinek van kedve kipróbálni a jövőben Firebase-t, akkor igazából le tudjátok majd tölteni GitHubról pár hét múlva. Kicsit még takarítani kell benne. Nem szóltam. És igazából annyi dolgotok csak, hogy beregisztráltok Firebase-re, megkapjátok a tokeneteket, beillesztitek a megfelelő helyre, és igazából az eventek mind be lesznek építve a kódba, mindent ki tudtok próbálni. Megtapasztalhatjátok igazából a teljes funkcionalitás nagyjából. Talán a hosting meg egy-kettő kimaradt. Akkor a kliensre a Firebase portálon nem is kell semmit állítgatni? Beregisztrálok egy fiókot, kapok egy tokent, és akkor az ebből adatok fogják feltölteni, tehát ott semmit nem kell létrehozni. Igazából nem, mert az eventeket nem te hozod létre a kliensben, hanem az eventeket, az audience-eiteket kell majd létrehoznotok csak a Firebase-ben, de ezt csak akkor tudjátok, hogyha esetleg többen próbálgatjátok, akkor látszódik az audience-en belül, hogy már több a user, és akkor ott tudjátok leválasztani a dolgokat.
vagy lehet válogatni dolgokat. De nem, a JSON az, amit... Nem, de lesz még egy test JSON mellette, jó, köszi. A JSON-t kell majd még a database-be feltölteni, de nagyjából... Szerintem mennyi volt az össz? Meg a storage-ba a képeket. De azt érek már csak ilyen, hogy a storage-ba még a képeket. De nagyjából ennyi. És szeretném átadni a szót Szabó Ricsi barátomnak, aki az autentikációról és a többi részről fog mesélni. Sziasztok! Szabó Richard vagyok, és itt dolgozom a Supercharge-nál iOS fejlesztőként. Mint Ákos elmondta, mindannyiunkat érdekelt, hogy ez hogy néz ki. Igazából ez az új Firebase, most ilyen nagyobb hype lett. Igazából én 3 dologról szeretnék beszélni nektek. Egyrészt az autentikációról, a cloud messagingről, ami magába foglalja a push notification-eket, illetve ezt az FCM nevű Firebase Cloud Messaging platformot, illetve a crash reportingról, és arról, hogy a Crashlytics-hez képest ez nagyjából milyen. Szóval először is az autentikáció, hát ez ugye nagyjából minden alkalmazásban szükséges, hogyha helyesen akar anonim userekként. Ez csak egy szimpla arról, hogy hogyan kell föl setupolni ezeket a dolgokat, ugye általában máshol nincs ilyen, mert mindenhol így néz ki ez az egész. Annyi az egész, hogy CocoaPod-ból lehet behúzni ezeket dependency-ként, a Firebase-t, illetve annak a specieit, amik egyrészt az autentikáció például, illetve ez a Fear App Configure az, ami minden SDK előtt le kell, hogy fusson, amit nyilván értelemszerűen egyszer kell meghívni, és ennyi. Lehet többféle usert kezelni, többféle user kategóriát kezelni a Firebase-zel. Egyrészt vannak, nem tudom inkább felületni, azt olyan egyszerűbb lesz. Az autentikáció fülön belül be lehet ejteni többféle sign-in metodot, ami például lehet az e-mailes password autentikáció, lehetnek anonymous usereitek, illetve jelenleg 4 féle providert támogat a Firebase, ezeket itt látjátok. Az anonim userekről azt kell tudni, hogy ezek alapjáton csak temporáris userek első körben, de ezeket később a normális Firebase userekkel lehet előléptetni, úgymond. Illetve azért kellenek ezek az anonim userek esetleg, mert ezek tudnak dolgozni az olyan adatokkal, amik védve vannak mondjuk olvasásra, amiről később majd el nem fognak nektek beszélni a storage-el, illetve az adatbázissal kapcsolatban. Itt ez a példakód, igazából nagyjából minden autentikáció ilyen egyszerűen megoldható, utána nyilván a userrel, illetve az errorral azt teszem, amit akartok. Erről sokkal többet nem lehet elmondani. Van az e-mailes password autentikáció, a képeket, amiket úgy látom, hogy elcseréltem. Szóval a sima e-mail, illetve username password-es autentikáció is ennyi. Konkrétan lehet a felületről létrehozni usert, illetve lehet ezzel a metódussal létrehozni usert. Tehát tényleg ez csak ennyi nagyjából. Identity providerek, mint a Facebook, Google, a Twitter és a GitHub,
nagyjából mind a három ugyanerre a sémára épül. Konkrétan nyilván először kell kérni egy access tokent a szolgáltatótól, és abból lehet ilyen authentication provider segédosztállyal csinálni egy ilyen osztályt, amit majd lehet ezt csinálni ennek a sign with credential metódusnak. Illetve ezen kívül lehet custom autentikációt megvalósítani, azaz te csinálod meg konkrétan a saját backendet. Ehhez a Firebase oldalán kell generálni először egy service key, utána a saját szerverben nyilván megoldani az autentikációt, ott kell majd generálnod a saját tokent, majd utána ezek a userek is lementések kerülnek az adatbázisba, a Firebase-nak saját adatbázisába, konkrétan csinál egy usert, és hozzá linkeli ezeket a custom tokeneket. Illetve az autentikációhoz hozzátartozik még, hogy lehet figyelni az aktuális állapotát a usereknek, hogy változott-e egyáltalán a user, vagy annak az állapota, illetve az access token változott például egy Facebook esetében, és többi. Ez is ilyen egy ilyen listenerrel lehet nézni igazából. És Cloud Messaging-gel ennyi volt igazából az autentikáció, és akkor a Cloud Messaging-gel kapcsolatban azt tudom elmondani, hogy ez is nyilván nagyon kényelmes. Még az autentikációhoz szeretném azt hozzátenni, hogy a parse.com-ot nem tudom, hogy ki ismerte, esetleg, hogy használta valaki parse.com-ot. Szerintem sokkal kényelmesebb az egész Firebase-es autentikálás. Ott nem hoztam példakodat sajnos, de ott egy kicsit bonyolultabb volt, ott volt még mindennel kapcsolatban valami kavar, legalábbis nekem úgy tűnt, amikor én azt használtam. Ennyi nagyjából. A Cloud Messaging-gel kapcsolatban push notification-eknek a bekonfigurálása az annyi igazából, hogy generálunk egy appearance certificate-et a Member Center-ben. Ezt gondolom nagyjából mindenki tudja ennek a menetét, de igazából a Member Center-ben, hogyha elkezdett csinálni, akkor le van írva minden lépés, hogy kell csinálni, vagy minek kell történnie, illetve magát az SDK-t kell inicializálni, és csak fel kell iratkozni a notification-okra, amit az app-delegate-ben megtehetsz például. Hát van ez a Messaging API, amivel konkrétan bizonyos topikokra tudsz feliratkozni, illetve ezekre a topikokra ki is tudsz küldeni notification-okat, ugyanúgy, mint hogyha push küldenél. Csak nem audience-nek küldött ki az üzenetet, hanem topikra. Az, hogy egy topikra feliratkozni, az ennyi igazából szép, és ugyanúgy az application did receive remote notification-ben kell ezeket kezelni. Key value párok ezek is, 4 kilobájt tartalmaztak adatokat, de aztán nem fontos most. Tehát úgy le lehet őket kezelni mégis, mint push notification-okat. Illetve van még a crash reporting, ami szerintem nagyon csak érdekes itt a Firebase-ben. És akkor ezt szeretném bemutatni, hogy nagyjából ez így mit tud találni, illetve egyszerűbb, mint hogy két account-ot be szerintem. Először is ahhoz, hogy iOS-en be tudjuk konfigurálni a push cache reportingot, ahhoz létre kell hoznunk egy service accountot, aminek segítségével majd a szimbolokat tudjuk feltölteni mindig minden build után
a Google-be. Ez Google-be a Firebase-hez. Ez igazából csak annyi, hogy a beállításnál, permission-oknél tudunk csinálni egy service accountot, elnevezzük valahogyan, róla kiválasztunk a project editort, furnishing private key, és akkor ez generálni fog nekünk egy JSON fájlt, amit az appunkban le kell futtatnunk, Bigger-Face-ként, illetve egy Google App ID-t kell átadni neki, ami benne van abban a playlist fájlban, amiben a Firebase inicializálásánál kapunk egy playlist fájlt, amit használnunk kell. Abban benne van ez a Google App ID. És akkor ez mindig feltölti meg nekünk szimbolokat, ez alapján tudja majd meg tudjuk megnézni a logoknak a tartalmát, illetve a crash-nek a tartalmát. Most a crash reporting-val kapcsolatban generáltam ma pár crash-t. Igazából ezek alapjártan csak egy assert false vagy ilyesmi van benne, illetve a CrashlyTix-nek a crash metódusa van meghívva. Ez egy overview az egészre, hogy mi történt mostanában, itt lehet eljötni, hogy mikor történtek ezek a crash-ek elmúlt x időben. Lehet követni, hogy mennyi crashünk volt egyáltalán. Ez egy ilyen general overview magáról a hibáról, illetve van details. És ez a details, ami érdekes szerintem, mert ez több adatot ad nekünk, mint a CrashlyTix például. Tehát a CrashlyTix-ben például nincs ennyire jól összedve. A performance data az még talán, de a device-ról nem ad ennyi információt szerintem. De azon kívül illetve ezen kívül még az fontos, hogy az analitikával nagyon jól integrálódik ez az egész. Konkrétan tudunk olyat csinálni, hogy azoknak a usereknek küldünk például a push-t, be tudjuk állítani ezt audience-nek, hogy az, aki például 3-nál többször crash-elt, az kapjon egy bizonyos push notification, ami szerintem egy tök jó dolgot jártam. Tehát olyat, hogy visszanézed egy user, minket crash-el. Ugye a CrashlyTix-ben ilyen pont nincs, hogy tudom, én látom, hogy ez a user megint crash-elt iOS 7-tel, nem tudom milyen screenen, és még visszanézed a historiát, hogy még milyen screeneken szálltál. Szerintem ez pont CrashlyTix-ben van, ami szerintem szóval a CrashlyTix-nél lehet usereket identify-olni, csak be kell állítani. Már mutatom. Igen. Alapjártan a CrashlyTix versus Firebase-nél igazából nagyon nagy pro a Firebase-hez, hogy sokkal egyszerűbb felszapolni. Tehát a CrashlyTix-nek az apja az így nem a legkényelmesebb dolog ever. Nem tudom, hogy ki hogy gondolkodik erről. Ezen kívül, amit mondtam, hogy az analitikával sokkal jobban összhangban van, nyilván mert a Fabricben nincsen ilyen jellegű targetálás. Illetve az, ami viszont egy per con dolognak az, hogy még bétában van. Ez azt jelenti, hogy még mindig lehetnek, ahogy a Google fogalmazott, outstanding issues, illetve vannak is known issue-k a Firebase-nél, például iOS-szel kapcsolatban az, hogy nem mindig ismeri fel a device-t. Szóval ez azért nem legbarátságosabb. Illetve nincsenek e-mail notification-ok, és nincsen impact level konkrétan egyik crash-re sem, ami szerintem nagyon hasznos a CrashlyTix-nél, illetve
Még ide fel tudom azt sorolni, hogy nincsen integráció konkrétan más rendszerekben, míg a CrashlyTicsnek például vannak integrációi, például mi GitLab-et használunk, tök jól össze lehet integrálni a kettőt. És nem tudom megmondani egy issue-ról, hogy az most éppen már meg lett oldva, vagy nem lett megoldva. És esetleg van több szintje a Crash-nek, non-fatal issue? Van fatal, illetve non-fatal. Szerintem nem van a diagramon, kint csak erről van. Igen, ezt az Androidnál meg tudom mutatni. De csak azért nem volt, mert... És nem azokban nem volt még ilyen Crash? Ez mindkettő a fatal error volt, amit én... Ja, értem. De ha lett volna nem fatal, de akkor is látszik a dashboardon. Itt van konkrétan a dashboardon az Androidnál fatal, illetve non-fatal, így jelöli a dolgot. És fent látszik az összefoglalóban? Itt nem látszik Csak viszont. el, Igen, itt nem látszik viszont. Viszont itt ki lehet ismerni csak a fatal, illetve a non-fatal errorokat. Igen. Igazából ennyit szerettem volna mondani. Összességében, amiről most én beszéltem, ezek a dolgok szerintem jól ki vannak találva a Firebase-ben. Az autentikáció nagyon egyszerű, és tényleg a custom autentikációval is egyszerűen meg lehet barátkozni. A messaging, tehát a push notification például azért jól terültartóak, ilyen Ákos, amiket mondott, problémákat, azok még fannálnak. Illetve a crash reporting, hát én kíváncsi lesz rá, mi lesz ebből később. Jelenleg bíztató, tényleg főleg az easy setup az, ami engem megfogott ebben az egészben. Igen. Köszönöm szépen. Van esetleg valakinek kérdés? Nekem lenne egy, vagy esetleg ilyen custom kulcsértékvárosokat lehet átmenni egy Crash-hez. Igen, azt nem mondtam, de ugyanúgy, mint a CrashlyTics-hez itt is lehet logolni külön a Crash-ekhez. Illetve talán kíváljük pert nem lehet, úgy mint a CrashlyTics-ben, viszont logot lehet küldeni a Crash-sel együtt. Az lenne a non-fatal mondjuk. De hogy ugye be lehet állítani különböző értékeket, hogyha el is számolnak, akkor még azokat menni. Igen. Ez még nem nagyon fejlett, mint a CrashlyTics-nál például. Akkor köszönöm szépen! Tartsunk egy kis szünetet, mert még ugye van pizza, és még van sörünk is. És közben, amit kihagytam, és csak kihagytam, Köszönjük! Sziasztok! Kovács Ádám vagyok, Supercharger Tech Lead. Android platformmal foglalkozok elsődlegesen, majd láthatjátok a laptopnak a hátulján is, szép Android logó ott van. És főként a storage-ról fogok az adattárolásról beszélni, illetve egy pici kitérőt teszek az analitikára is. Adattárolás. A Firebase 4 terméke is valamilyen szintű adattárolást támogat, de mindegyiknek más-más a funkciója. Ezek itt sorrendben a real-time adatbázis, a storage, a remote config és a hosting. Előjáróból gyorsan elmondom, hogy ezek nagyjából mire valók. A real-time adatbázis az természetesen egy adatbázis, egyszerű adatok tárolására alkalmas. A Firebase Storage azok kivonaton a fájlok tárolására van kitalálva. A remote config az egy keyword alapú konfigurációt tudsz meghatározni, amit a mobile eszközöd olvas, ez alapján távolról tudod valamilyen szinten befolyásolni a applikációnak a viselkedését, anélkül mondjuk, hogy új verziót adnál ki belőle.
hosting, ez inkább ilyen webes felületek, HTML, CSS, JavaScript, ha ezeket megemlítem, akkor nagyjából el tudjátok helyezni, hogy a Firebase-nek ez a szolgáltatása mit céloz meg. Például a példaprojektünkben az ügyfélszolgálatos tipikusan egy Firebase-en hostolt felületet tud válaszolni a chaten az ügyfeleknek. Adatbázis. Az adatbázis egy NoSQL JSON adatbázis. A hagyományos mindjárt mondom a nevét, a hagyományos relációs adatbázisokkal ellentétben itt pár dolgot majd meg kell fontolni. Erről ki fogok térni, hogy mi a sajátossága ennek a NoSQL adatbázisnak. Egy remek tulajdonságának a real-time adatbázisnak, hogy van offline képessége, gyakorlatilag az SDK-ban szó szerint egy sort meghívsz, és onnantól kezdve offline is tud működni az alkalmazás. Elindítod az alkalmazást, egyszer online, leszinkronizálja magának az adatbázis, kilövöd a wifi-t, kilövöd mondjuk az alkalmazásodat, mégis el fog tudni indulni, minden adat benne van. Sőt, bármilyen művelet, ami a real-time adatbázis írását vonna maga után mobilkliensen, azt offline is megjegyzi, és amikor újra online lesz, beszinkronizálja és feltölti az adatbázisba a módosításokat. Mindezt SDK-ból nem nagyon látod, ugyanúgy kéred az adatokat offline meg online állapotban az adatbázistól, viszont vannak segítségek, listenerek, illetve metaadatok, ami alapján el tudod dönteni, te most élő adatot látsz, vagy offline dolgozol. Általában az esetek 90%-ában tényleg, amikor adatra van szükség, adatok megjelenítik, sokszor nem is érdekel, hogy honnan származik az adat, online vagy offline, egyszerűen csak valami adatot meg akarsz mutatni a usernek. Az adatbázisnak a konfigurációja az expression based, különböző kifejezésekkel lehet megadni, hogy az egyes nódokhoz, egyes részfákhoz milyen jogosultsággal lehet hozzáférni, például bárki olvashatja, vagy csak autentikált user olvashatja, írhatja, illetve lehet anonim usernek is külön adni jogokat. Nézzük, hogy mit tud az SDK. Főként, mondta a Android fejlesztő, főként androidos kódokat fogok villantani, de az iOS SDK is gyakorlatilag párhuzamban ugyanazt tudja. Néha más lemezéktalannak, úgyhogy amit itt elmondok, az ott is igaz lesz nagy részt. Az adatbázishoz egy szingletonon keresztül tudunk hozzáférni, emiatt biztosítva van, hogy thread-safe van, thread-safe lesz az adatbázis hozzáférés, nem kell mindenféle write lockokkal vacakolni. Az adatbázisnak a különböző részfájt párfokkal éred el, mint ahogy az előző dián látható volt. Párként tudom megadni, hogy ennyi teszt, azon belül DNS, azon belül user ID, azon belül mondjuk a nulladik módra vagy kíváncsi. Az SDK biztosítja, hogy fölpasszol neked az adatbázistól kapott nyers JSON-t a megfelelő pure object modellre. Nem kell neked semmi passzolásra vacakolni, viszont van egy minimális limitációja, csak primitívekre működik, listákra, illetve mapekre. Nincsen XSHT JSON support, amikor meg tudnád adni mondjuk egy type mezőbe, hogy ez most egy egyszerűbb, vagy egy leszármazottja mondjuk egy objektumnak, akkor tudná adni egy tippet, hogy ez mondjuk egy
milyen típusú klasszra kell fölparszolni. Amikor vegyesen van egy listában több különböző típusú modelled. A Java-s SDK sajnos semmilyen szinten nem kezeli a data objektumokat, ezért valamit ki kell találni a fejlesztőnek, vagy kiírja ISO 8601-es formátumba, szabványos formátumba, akkor beletesz az adatbázisba stringként, vagy mondjuk egy Unix epoch time-ot tesz bele, sajnos viszont vissza is kell ugyanúgy parszolni a saját magadnak, mire az SDK ezt nem biztosítja. Illetve a Java-s SDK-nak egy érdekessége még, hogy listákat picit trükkösebb fölparszolni. Úgynevezett generic type indikátorokat kell használni, igazából erre fogom mutatni példát, nem egy nagy ördöngösség, viszont így elsőre picit meglepő volt számomra, amikor használtam az SDK-t. Nézzük, hogy itt van nekünk az SDK adatok olvasására. Három fő típusú listenert különböztetünk meg. Van, amikor az egyik a Wave listener, amikor az egész részt, tehát a JSON-en belül figyel. Ha változás van, akkor rögtön megkapod újra, mint hogy változott valami, megkapod az egész részt újra. Child Event Listener, ez az, amikor mondjuk van egy listád, és akkor a listán belül egy ellen változik, bővült, változott, törölték, ássorrendezték, tehát ezzel sokkal fókuszáltabban tudsz változásra figyelni. Illetve van egy nagyon-nagyon jó listener, ami kimondottan UI inicializálására való, ez az úgynevezett Single Value Event. Ezzel, amikor lekéred az adatot, egyetlen egyszer fog elsülni a listenered, amikor lekérte az egész adatot, utána leiratkozik a változási eventekre, tipikusan UI-nak a adatainak a kitöltésére alkalmas. Emellett még támogat mindenféle queryzés, limited, filtering, sortingot, mindent, tehát tudtok queryket kifejezetten definiálni az adatbázis felé. Mindez hogy néz ki a gyakorlatban? Egyrészt kiemelném, hogy az SDK az nagyon-nagyon jó dokumentált, tényleg minden részletesen le van írva, példakódokkal, know-how-okkal tele, és hogy történik mondjuk egy Android projekten ennek az egésznek az inicializálása. Regisztrálsz magadnak egy Firebase projektet a Firebase-nek a weboldalán, lehúzod annak a konfigurációs fájlt, amit a Firebase-nek a weboldal kiköp Google Services.json. Ezt berakod a root mappájába a projekteknek, berakod a Gradle-nek a megfelelő soraiba a dependenciákat, és valahol már bent is van a Firebase. Egy dolgot még kiemelnék az SDK-val kapcsolatban, hogy elég jól átgondolt, és olyan szempontból, hogy dependenciaként általában mindig a kort, meg az adott funkciónak megfelelő dependenciát kell behúzni, olyan sosincs, hogy az egészet behúzzad. Nem terheli fölöslegesen az APK méretét, hanem tényleg csak azt a részt húzod be, ami szükséges. És hogyan szedsz le adatot? Ez az, amiről beszéltem. Először is kapsz egy Singleton keresztül egy database-re egy referenciát. Megadod, hogy milyen párfon érdeklődsz, és akkor egyszerűen add be egy event listener, ugye ez az event listener, ami visszaadja az egész alfát a JSON-en belül, tehát ami lefelé van mélyebbre, azt mindent visszakapod. Itt van a generic type indikátor, amit mondtam, hogy picit trükkös parszolásnál. Igazából ahelyett, hogy data snapshot.get get value megadnád, hogy milyen típus vársz, annyi, hogy nem list attribute vársz, hanem generic type indicator
liszt átépültet. Igazából pofon egyszerű, megjön az adat, fölparszolódik, már hozzá is adhatod a UI-hoz. Illetve természetesen hibakezelésre köteles megadnod egy on-cancel callback-et is, meg ahol eldöntöd, hogy kezeld le az adott hibát. Eddig volt az olvasás. Nézzük, hogy mit kínál, hogyan írod az adatot. Az adat írásra is többféle lehetőséged van. Fölírhatod az egész részfát egy JSON-be a set value-val, ami szerintem egy kicsit őrültség, mert gyakorlatilag ha a applikációban véletlenül valami nulla, olyan szépen kitörlöd az egész részfáját az adatbázisra, hogy a soha többet vissza nem hozod. Úgyhogy set value-t azt szerintem csak módjában használjátok, amikor biztosan vagytok, hogy az a kód az működni fog. Van a push, ami egy adott listának a legvégére hozzá tudod adogatni az elemeket, tipikusan az előbb látható példaprojekten belül a chat az ilyen, mindig a végére hozzáfűződik a legutolsó üzenet. Illetve módosításra az update child remek példa. Hogyan törlünk adatot? Vagy nullát teszünk valami objektumot, vagy van erre dedikált API, a remove value. Adatok írásánál fontos még megjegyezni, hogy a tranzakciók ugyan támogatottak offline működésnél is, viszont ha úgy nézzük az alkalmazást, ezek a tranzakciók mintha meg se történtek volna. Míg online vagy, addig gyakorlatilag ugyanúgy definiálsz tranzakciókat, mint bármi adatbázis kezelőnél, vagy egyszer hajtodik végre mindegyik, vagy egyik se valahol közben elakad. Itt mondtam, ez egy NoSQL JSON adatbázis, emiatt jól át kell gondolni, hogy milyen adatstruktúrát használtok, ugyanis itt el kell felejteni, amit a relációs adatbázisnál szokott az ember, normálformák, hogyan szedi szét az ember különböző táblákra az adatokat. Ez egy JSON és egy faként reprezentálható, a parent-child viszony az elég egyértelműen adja magát, hogy egymásba ágyazva gyakorlatilag ez a reláció létrejön. Viszont a több kapcsolat az adatbázisnál, JSON-nál, azt sajnos úgy látom, hogy az SDK se támogatja, neked kell összerakosgatni a különböző részletekből mondjuk az adatokat, hogy összeszedni. Kézzel kell ezt neked megcsinálni. A Firebase-nek a dokumentációban külön fejezet van egyébként az adatbázis struktúrájára, hogy hogyan szervezzed, hogyan csináljad. Pont ezért, mert tényleg egy pár nem konvencionális dolog így becsúszik. Például az, hogy ne építsen mélyre a fádat, hanem legyen mondjuk minél flattebb, minél kisebb mélységű szint, mert ha valami információ kell neked, ami mindegyik részvárnak a legmélyén van, mindegyik listának a legmélyén van, hogy az, mondjuk egy chat alkalmazás, egy user hány üzenetet küldött összesen, akkor le kell rántani az egészet, megnézni, hogy mely szobában van benne, azokat összeszámolni, tehát le kell rántani az egész adatbázis, emiatt érdemes jól struktúrálni az adatbázisodat, meg esetleg ilyen segédadatokat közben még könyvelni magadnak, ahelyett, hogy tényleg az egész adatbázisnak a lecincálását kelljen megcsinálnod. Eddig volt a rétem adatbázis, most van a storage. Mint ahogy mondottam, a storage az kimondottan fájlok tárolására lett kitalálva. Emögött igazából a Google Cloud Storage van, illetve annak a szolgáltatásait tehát felfedezhetőek
annak a szolgáltatása, ami mögötte vannak, kijön mondjuk a háttértárra, tud lokális fájlokat is létrehozni, abba belementeni contentet, illetve akár URL alapon is képes letölteni fájlokat. Az autentikáció a real-time adatbázishoz hasonlóan itt is az autentikációval összeköthetőek a szabályok, hogy az egyes fájlokhoz vagy egyes mappákhoz a userek hozzáférhetnek, nem férhetnek hozzá, tehát a jogosultságkezelés az ilyen szempontból egész jól integrált. Viszont míg a real-time adatbázisnál expression based a rule-oknak a leírása, hogy milyen jogosultság szint esetén mik a lehetősége a usernek. Itt deklaratív jellegű leírás van, ami egy picit számomra értelmetlen, mert két különböző szabályrendszer megadási formát kell neked fejben tartani, illetve mit kell többet végig gondolni, holott ugyanarra a szolgáltatásra akarsz általában leszülni usereket, hogy mihez férnek hozzá, mihez nem. Hasonlóan éred el a fájlokat ebben a storage-ben, mint a real-time adatbázisban, itt is ilyen párfokat lehet meghatározni. A párfa az gyakorlatilag az, hogy melyik mappán belül, melyik fájlra vagy kíváncsi. Ezek közt lehet szépen navigálni, get root, get parent, mint egy fájlrendszerben. SDK mit nyújt számunkra, storage esetén gyakorlatilag majdnem ugyanaz, mint a real-time adatbázisnál, ezért nem is megy be annyira részletesen. Itt is megadsz listenerkel, megadod, hogy mire vagy kíváncsi, megadod a path-t, feliratkozol rá, hogy mi történjen siker esetén, megadod, hogy hiba esetén milyen callback-et szóljon vissza neked, illetve illetve letöltésnek az állapotáról is kérhetsz adatot, arra is adhatsz meg egy listenert. A még erőssége ennek a storage-nak, hogy egy csomó metaadatot támogat. Ezek a metaadatok, mint például name, file, mérete, mikor lett létrehozva, csomó attribútum ez automatikusan mentve van, nem neked kell ezeket letelni, nem neked kell ezeket összeszedni, ezeket automatikusan, amikor fölkerül a fájl a karosszorésre, ezek létrejönnek, és szerencsére fájl letöltése nélkül ezekhez hozzáférsz. Például ez tipikusan arra jó, hogy le kell szedni valami bazi nagy fájlt, meg tudod nézni, hogy egyáltalán sikerülni fog-e, van a hely mondjuk a usernek a mobil device-án. Illetve custom fieldek is deklarálhatók ezeken a meta mezőkön. Nézzük egy példát egy fájl letöltésére. Ugyanúgy pont le van a diáról, singleton referencián keresztül éred el a storage-et, megadod, hogy mire vagy kíváncsi, melyik fájlra, megmondod, hogy hova szedje le, local file, itt most egy temp-file van létrehozva, és tényleg csak annyi, hogy island.get get file, és akkor megadod a listenereket, on success, on failure. Aki ismeri a Java 8-at, az most sír, ez a kódlátvány, mert ezek egy-egy sorban akár megoldhatóak lennének, ha Android natívan támogatna a 8-as Java-t. Ez egy pici kitérő volt. File feltöltés nagyon hasonló, elkéred a referenciát, beállítod a path, hogy hova tegye föl, beállítod, hogy milyen fájlnével, upload-azt, addon failure listener, addon success listener, kész. Ráadásul, amikor unsuccessful visszakapod, hogy mi volt az eredeti task, tehát tudni fogod, hogy melyik fájl sikerült éppen. Ha mondjuk
egy batch-esített feltöltést csinálsz sok fájl feltöltésre, akkor tudod, hogy melyik fájl van feltöltve, melyik még nincsen. Okay. És akkor mindez hogy néz ki a gyakorlatban. Első körben már kiraktam korábban a korábbi diák, hogy néz ki az adatbázis, de azért még egyszer nem mutogatom. Van egy root node a RTM adatbázisnak, azon belül user ID és itt a chat beszélgetés, amit Ákos az elején éppen véghez vitt. Beszéltem a rule-oknak a beállításáról, azt, hogy hogyan lehet levédeni az egyes nódokat. Itt arra lehet látni példát, hogy article-öket csak azok a userek olvashatják, meg írhatják, nem is tudom miért van így megcsinálva, nem írhatják papíron. Lesz javítva. Mindegy, azok a userek olvashatják, akik be vannak autentikálva, illetve billnél, tehát a csekkeknél, üzeneteknél user ID path azok használhatják, akik szintén ma joguk írni, meg olvasni. Firebase meg korábbi években a fő fókusz ez a RTM adatbázis volt, és ezzel próbáltak nagyon sok mindent, ez volt a zászlós hajójuk. Mielőtt a Google megvette őket, azóta ugye inkább analitika vezérelt lett ez a framework. De nézzük meg, hogy mit tud a RTM adatbázis, mennyire gyorsan változnak az adatok. Ki van vetítve a screenen az éppen az article-ök, és tegyük azt, hogy megmódosítom a legelsőnek a title-jét. Rendszer. Pont ezt mondták, hogy tovább, nem lehet olyan gyorsan váltani. De ahogy nem. Tehát ezzel kell nyomni? Kell nyomni. Most van határszünet. Most nyomom meg. Már ott van. Ennyire körbejárta ugye a csomaga fél világot, elért a telefonomhoz, földolgozta, még a nyomá is, és a mi wifi-n fogta meg valószínűleg, azért volt ilyen lassú. Gyors, nagyon gyors. Kegyetlen gyors. Nyilván ahhoz, hogy ezt tudja az alkalmazásotok, úgy kell felépítenetek, hogy figyeltek egyrészt ezekre a value change-ekre, másrészt meg nyilván végig kell vezetni az egész UI-on, hogy be is frissítsétek az adatot. És jó, akkor, hogyha van 100 000 aktív éppen online user, akkor mindenki kap. mindenki gyorsan? Mindenki. Google-nál. Technikailag annyi van mögötte, hogy egy szoket van folyamatosan nyitva. És azért tud ilyen gyorsan, nem kell kapcsolatot keresni. Storage. Ez az, amit utóbb beszéltem. Ez gyakorlatilag mint egy mappa rendszer. Lehet navigálni rajta. És ha szerencsém van, akkor megtalálom Ákos által föltöltött villanyórát is. Remélem. De azt mondtam, hogy azért még melyikre valós. És itt is van, metaadatot kitöltöttek a szeptember 8-a, 7 óra 4 perckor, jött létre a fájl. Anélkül, hogy bármit is nekünk kellett volna mókolnunk, hogy ilyen metaadatok, csodás metaadataink legyenek. Illetve, mint mondtam, ez a Google Cloud Storage mozog a háttérben. Simán kérhetsz egy publikus linket. Kedve a feedbe. Voilà!
ez kívülről is elérhető, ha úgy állítod be a mappa rendszered, hogy ne kell autentikálni, kapsz egy csodás linket. Egyébként egy titkot elárulok, hogy a article-öknél, tehát a cikkeknél a képek azok innen származnak, ide vannak föltöltve. És azonnak a publikus URL-jei vannak megoldva a JSON-ben. És hogy a képet kicseréled, az is vissza fog menni, vagy azért annyira nem ügyes? Szerintem megcsináltam, de arra fog elsülni az event, amikor az URL-t írod át a réten adatbázisban. Tehát az, hogy itt megváltoztatsz valamit a fájlon, hogy megváltozol az URL-je, amit be van költve az adat, nincs. Tehát, hogy tehát nem referencia van, hanem bele van égetve most az adatbázisban egy link formájában. És a bocs, és tehát a képet nem lehetne berakni egy linket, tehát ugye azért lineáris adatot lehet rakni a ha kisorsított Base64-ben lehet, csak nem biztos, hogy szerencsés az adatok mellett tárolni. Főleg nagyobb képeket, tehát brutálisan megnöveli mind az adatbázisnak a méretét, amire az ingyenes kategóriában azt hiszem 1 GB korlátod van. Nem biztos, hogy oda akarok képet tárolni, itt 5 GB-ot kapsz, ez se sokkal több, sőt, képek tárolásán kimondottan gyorsan el tud fogyni. Pár száz user pillanatokat, azt az 5 GB-ot azt elelő. Tehát megbukod a lazy mode-ot, hogyha beleteszed az adatbázisba a képeket. Így van, meg nyilván lassítja az egészet, mert főleg ha egy részszára vagy feliratkozva adatváltozásnál, akkor az egész részszárt megkapod, ami lehet, hogy egy megabájtos nagyságrendű adatforgalmazással jár. Még meg akartam mutatni, hogy az adatbázisnak a szabályrendszere kicsit másképp alakul. Itt is gyakorlatilag ugyanazt éred el, de teljesen más szintaxot kell megadnod, hogy az egyes párfokat kiérheti el és hogyan. Most jelenleg nem kell autentikáció, mindenki írhatja, olvashatja. Remote config. Remote confignak a lényege, hogy definiálva van egy konfiguráció key value alapján egy dictionary formájában, ami leírja, hogy az alkalmazás egyes körülmények, vagy tehát leírja az alkalmazás viselkedését. Piros legyen a háttér, kék legyen a háttér. Amit belefejlesztesz, key value. Remote confignak az a rettető nagy ereje, hogy te ezt le tudod küldeni a usereknek. Anélkül, hogy új alkalmazást kellene neked kilőni a store-ba, kirakni, meg tudod változtatni mondjuk a háttérszínét az egész alkalmazásnak, átad a remote configba, vegyük értéket a háttérnek. Nyilván ez külön fejlesztés igényel neked, de nagyon sok lehetőség kinyílik ezáltal előtted. Firebase főként az AB tesztelés szokta ezzel nyomni, hogy te remote config-a AB tesztelhetsz. Tesztelheted, hogy ha jobb oldalt van a gomb, vagy bal oldalt van a gomb, milyen gyakorisággal fognak mondjuk rányomni a userek, mikor jobb, hol van jobb helye a gombnak. És ezt automatikusan tudja a Firebase, te azt mondod, hogy random, 10%-nak adják oda, aztán az analitikában megnézheted, hogy ott több event sült el, vagy nem. És szegény userek nem tudják, hogy kísérleti gyerek. Illetve, ami nem annyira hangsúlyoznak, de szerintem rettentő ereje még a remote confignak, hogy mondjuk az egyes feature-öket, hogy engedélyezve vannak, vagy nincsenek engedélyezve az egész alkalmazásba, mondjuk be tudod állítani true-false értékkel. És feature-öket tudsz kikapcsolni, anélkül, hogy új verziót adnak ki az alkalmazásba. Mondjuk tudod, hogy a payment szolgáltatás, a third party payment szolgáltatás valamiért most nem működik,
Nem kell kiadni új verziót, tényleg átírod, kitiltod a feature-ök közül, azt mondod, hogy nincsen fizetés, és akkor userek is boldogok, mert nem érzik úgy, hogy a pénzüket semmibe öntötték, mert meg sem próbálhatták fizetni. Mint ahogy mondta, ez key-value alapú, csak primitív típusokat támogat, legalábbis SDK szinten te primitíveket látsz, gyakorlatilag minden stringben van tárolva. Valószínűleg emiatt van az, hogy se listát, se mapeket nem támogat value szinten, tehát nem tudsz megadni egy keynek egy listát, hogy mondjuk supported languages, nem tudom, kínai, ezt nem tudod. Ahhoz mindegyiknek külön föl kell venned egy kulcsot. Elég copy-paste-ba. Kérdés, mi a különbség között a remote config meg az adatbázis között? Az adatbázis úgy meg úgy tudnál kívülvajokat tárolni. Persze, ott is tud, viszont egyrészt itt audience-szel össze van kötve, kimondottan, tehát le tudod szűrni, hogy egyes userek, csak egyes userek ezt kapják, a többi meg azt kapja. És a rengeteg analitikai adatot van, OS verzió, OS screen size, iOS használ, Androidot használ, Lollipopot, Marshmallow-ot, gyönyörűen be tudod ezeket így lőni, be tudod filterezni. Adatbázisnál meg nem tudod így egyszerre egy kalap alatt. Ahhoz akkor kliens oldal kell azt megmondani, tehát hogy nem. Tehát egy bármikor létre tudsz hozni ilyen kategóriákat és ráteszed. A remote config-nak a feloldása, amit mondtam, különböző audience-ekre, különböző filterekkel, különböző értékeket tudsz rárakni. Tehát azt mondhatod, hogy mondjuk Görögországban valamit oszkodnak a magenta szintől, ezért ráteszel egy sötétkék hátteret az egész alkalmazásra, és meg tudod azt mondani, hogy csak a görög usereknek kék legyen a háttere. Viszont mivel sok ilyen rule-t meg tudsz adni, ezek ugye mondhatnak ellent egymásnak, hogy adsz egy szabályt, hogy mondjuk az Android Lollipopos usernek fekete legyen a háttere, mert te úgy gondoltad, akkor most mi legyen azokkal a userekkel, aki görög is, meg Lollipopot is használ, most fekete lesz a háttere, vagy sötétkék. Az egész a lényege, hogy a highest priority-től kezdi kiértékelni a remote config-nak az értékét, hogy mit kapjon az alkalmazás. Prioritás listát tudsz megadni, hogy milyen sorrendben legyenek ezek kiértékelve, illetve ha senkire se, tehát hogy semmelyik szűrőben nem esik be az adott user, akkor server-side-on gyakorlatilag tudsz egy default értéket adni. Kliens oldalon hogy történik ez az egész? Szervertől ugye elkérheti a remote config tipikusan induláskor, hogy most milyen configgal induljon az alkalmazás, hogy nézzen ki a háttérszín, viszont nem kötelességed azt rögtön felhasználni, simán lehet, hogy valami bonyolult folyamatban vagy, és nem akarsz a userrel szórakozni, hogy éppen az egész UI átalakul, mert új remote config érkezett, ezért amikor ráhívod, hogy legyen aktív az kliens oldalon, akkor onnantól kezdve azt a frissen szedett szervertől kapott remote configgal dolgozza. Az, hogy az alkalmazás egyáltalán el tudjon indulni, érdemes, és meg is lehet határozni egy default értékkészletet, hogy ebbe a dictionary-be milyen alapértékekkel induljon. Mivel működjön, amíg először rá nem jellemzedi a szerverre, hogy éppen milyen konfigurációban menjen. Illetve ha valami miatt olyan kulcsra kérdezne rá, ami nincs a remote configben, akkor meg az adott primitívnek a default értékét kapod vissza a járás SDK-ba. Ezzel én nagyon nem értek egyet, mert itt nyilván ez csak akkor történt elő, ha valami rossz kére hívsz rá, ami meg nincsen value-ja. Tehát jó lenne, ha a developer erről tudna. Nem valami hülyeséggel dolgozna utána onnantól.
Az, hogy te milyen konfigurációval futsz. Ugye ez a Firebase Analytica-ra épül az egész termék, az egész framework. A legtöbb Firebase szolgáltatásnál mindenhol az ODS szóval találkozol, remote config-nál és ODS-en keresztül tudod akár megadni a különböző konfigurációt, hogy az egyes ODS-nek hogy nézzen ki az alkalmazása, milyen feature-ei legyenek. Illetve a notifikációkat is tipikusan ODS-ek mentén tudod definiálni. Ez az Analytica, Firebase Analytica csomó meglevő analitika eszközzel össze tud integrálni, bele tudja tunnelezni a saját eventjeit egy másik analitika szolgáltatásba. Tipikusan a leggyakoribb például az, hogy a Google Analytics-ba belevezetjük a Firebase-es eventeket. Hogy egy helyen lássuk a Google Analytics-es eventeken, meg a Firebase oldalról jövő eventeket. Sajnos visszafelé kompatibilitás nincsen, hogy Google Analytics-ből megkapjuk a Firebase-es, tehát a Google Analytics által összegyűjtött adatot Firebase-ben nem fogod látni, nincsen ilyen irányba átjárás, mint ahogy mondta Ákos is, a Google Analytics az sokkal összetettebb termék, az nem csak a mobilt célozza meg, hanem a webet is, tehát weboldalaknak az analitikának az összeszedését, illetve rendkívül kifinomult, rengeteg metrikával megáldott analitikai eszköz. Google Tag Manager, ez a Google-nek egy olyan terméke, ami gyakorlatilag egy konténerbe bedobálgatod az eventeket, az egyik oldalon, másik oldalon a konténernek feliratkozol különböző analitikai toolokkal, Google Analytics, Adjust, Justify, nem tudom, egy csomó analitikai tool van. Ezzel lehet elérni azt, hogy minden logot egyszer kelljen leírni a kódba, tehát azt, hogy Google Tag Manager.load event mondjuk, az bekerül a konténerbe, és a konténerben a megfelelő toolok kiszedegetik majd, amikor készítik az analitikát az analitikusok. Tehát nem az van, hogy egy sort leteszel a Google Analytics miatt, egy sort leteszel a Firebase miatt, egy sort leteszel az Adjust miatt, egy sort leteszel az AdWords miatt, és akkor 4 sort le kellett írnod egy rohadt gomnyomásra. Ráadásul, mint fejlesztő, tipikusan ezeket előbb-utóbb elszúrják a fejlesztők, meg rohadt macerás ezeket debugolni, hogy tényleg azt logolod, de az az analitika megy ki, ami számítasz, főleg akkor 4-et kell párhuzamosan végigkötődni alkalmazás mentén. Viszont a Google Tag Manager az már 5-ös verziónál tart, most már teljesen transzparensen beépítették a Firebase SDK-jába. Ha eventet akarsz logolni egy Google Tag Managerbe, ugyanazt a kódot kell lefuttatnod, mint a Firebase Analytica-nál hívnál meg. Tehát itt teljesül az, hogy egyszer kódolsz, mégis több helyre szétmegy a konténerbe. Nyilván ennek egy pici feltétele van, hogy be kell húzni még egy plusz dependenciát, meg a konfigurációs fájlt, de Tag Managerre ugyanazzal a sorra logolsz, mint a Firebase Analytica-nak logolnál. Tehát így korrelál ez a két technológia. Köszönöm a figyelmet, viszont még egy kis demót mutatok, remote config-ről. Majdnem. Nem raktam be placeholder-t.
Tehát hogy néz ki a gyakorlatban remote config? Most összvisz egy paramétert vettünk föl. Az, hogy nézzen ki a lista a képernyőn. Most egy ilyen lista jellegű kinézet van, viszont remote config-gal, anélkül, hogy új alkalmazást adnék ki, új alkalmazást történik rá a telefonomra, meg fogom tudni változtatni, hogy kártyás nézet legyen. Sőt. Egy órát kell rá. Nem. Sőt, úgy, hogy csak nekem. Vagy legalábbis. Mondod, egy ilyen szorít hozzá, amit így kitaláltam, tudod. Egy use case. Igen, tipikus use case, kihasz egy új feature-t, és kiderül, hogy nem minden device-on mondjuk kompatibilis. Nem akar visszamondani a teljes feature-t, viszont akik nem mondjuk crash-el az új feature, azoknál vissza tud állítani egy régebbi állapotára mondjuk egy nézetet, vagy egy feature-t. És most annyit fogok csinálni, hogy Android M-re azt mondom, hogy ne default legyen, hanem kártya nézet. Itt gyönyörűen mutatja, hogy egy típushoz több érték is tartozhat. Én most az Android MS feltételt tettem, de amit itt már korábban definiáltam, itt lehet ugye gyakorlatilag a prioritásokat beállítani, hogy melyik prioritás teljesüljön, illetve új condition-t is pillanatokat létre tudsz hozni. Azt hiszem, így ide. Eszünk. Na. És akkor megadod a feltételeket, hogy mondjuk AppID az iOS. És pillanatok alatt akár audience, akár app version, OS type-ot, AB testinget, random beszoktál. Audience. És az audience-eknél létrehoztál csoportokat, azokat itt ugyanúgy rá tudod rakni. Tehát itt is lehet lenni a remote confignál elég erősen össze van kötve az analitikával és azáltal definiált audience-ekre. És akkor itt most kell egy update, ugye, hogy mivel egy órát cache-el a remote config, ezért újra kell indítani az alkalmazást, viszont ezt a publish-on a változtatásokat, mielőtt elfelejtem és... És más egy óra srácok. Én is azért még. Appinduláskor szerencsére. Ez nem számít, és remélkedjük, hogy kártya nézet lesz. Wow! Magic! Here comes the magic. És már írod a kárdot? Nyilván ez a kliens oldal implementáció függ, hogy te mire figyelsz. Most úgy van, hogy ha kárdot kapok, a kártya egyébként meg lista. Tehát, hogy most kapnak egy harmadik értéket, mit mutassak. Tehát, hogy most az implementáció kérdése. De akkor el lesz itt. Tessék? El lesz itt. Igen, persze. Mondjuk itt akkor nem tudsz megadni egy datasetet, hogy ide jön a paprika jelentés, és akkor azt mondani, hogy légy szíves állás már a típus, és mondja, hogy legoldabb mennyiből kiválaszt egy kártya vagy lista. Igen. Tehát ezt, ha ügyfél kezébe adod, az rombol. Az rombolni tud ilyen helyen. Rosszul állítja be az audience, rosszul állítja be a condition-eket, rossz sorrendbe állítja azonnak a feloldását, és akkor jön a reklamáció, hogy full szar az egész. Ezt az database-ben fog rendelni be. Igen. Nem így kezd, följebb, aut meg database, az magasabbak. Ja. Köszönöm a figyelmet! Kérdésetek? Beszéltem arról, lehet a adott bázisban körézni az adatokat. Igen. De hogy ilyen szinten, tehát hogy erről mi a tapasztalatot?
Elmondom őszintén, hogy nagyon ezt az API-t nem nagyon pöszögtettük az SDK-nak, de ezek a tipikus Great Equals, vagy rendes filtereket használnak, tehát mezőre akar, azt hiszem. Limitálni tudom, szortolni adott field alapján. Azt hiszem, annak a feltétele az, hogy az meg, hogy azt is indexelje be, de ennyi. Van arra volt, hogy valami hibrid megoldást alkalmazunk, tehát használjuk a Firebase-t is olyan helyeken, ahol a Live Database-t akarjuk használni, viszont van mondjuk egy normál backendünk, akkor van arra megoldás, hogy backendről elérjük mondjuk a Firebase-es adatbázist. Figyelj, a hostingon keresztül, ha valami botot kihoztasz, akkor igen. De direktben nem tudsz olyat, hogy máshol belehívjon a real-time adatbázis, ha arra gondolsz. Igen. Sajnos nem. Azt valahogy neked kell töltögetned. Viszont annyit tudsz csinálni, hogy import JSON és berakod a teljes JSON adatbázis, ezt esetleg fel tudod használni. De az, hogy az egyes mezőket máshol olvasni, azt nem.